A Minecraft világában ébredni különös tapasztalat. Egy érintetlen, végtelen horizont fogad, ahol minden fa, minden kő és minden vízcsepp a te jelenlétedre vár, hogy értelmet nyerjen. Ebben a Sandbox univerzumban te vagy az alfa és az omega, az egyetlen tudatos entitás, aki képes alakítani a környezetét. Ez a totális szabadság azonban egyfajta egzisztenciális szorongással is jár, a teljes egyedülléttel. Ez a magány szülte meg az internet egyik legszívósabb városi legendáját. Nem egy előre megírt forgatókönyv része volt, nem egy marketingkampány eszköze, hanem a kollektív emberi képzelet kivetülése. Az emberi agy ugyanis gyűlöli az ürességet, és ha nem talál társaságot, hajlamos teremteni magának, még ha az a társaság félelmetes is. Így született meg Herobrine. A történet 2010. augusztusában kezdődött, amikor egy névtelen felhasználó egy különös történetet posztolt a 4chan/x táblájára. A leírás szerint egy egyjátékos módban indított világban egy másik karaktert látott a sűrű ködben. Nem beszélt, nem támadott, csak állt ott és a fehér üres szemeivel a játékost bámulta. A posztoló szerint a világában furcsa építmények jelentek meg, tökéletes homokpiramisok és leveleiktől megfosztott fák. Az igazi áttörést azonban a Brocraft nevű livestream csatorna hozta el, ahol egy Copeland nevű streamer élő adásban találkozott az alakulattal. A nézők lélegzet visszafolytva figyelték, ahogy a streamer egy bányajáratban megpillantja a fehér szemű figurát, majd pánikszerűen kikapcsolja a játékot. Ez volt az első vizuális bizonyíték, ami futótűzként terjedt el az akkori, még gyerekcipőben járó YouTube-on. Később kiderült, hogy Copeland egy előre elkészített festménytextúrát használt, hogy megtréfálja a nézőit, de a lavinát már nem lehetett megállítani. A közösség elnevezte a lényt Herobrine-nak, és szárnyra kelt a pletyka, miszerint ő Notch, a játék alkotójának elhunyt testvére. Ez a családi tragédiára épülő narratíva mélységet és érzelmi töltetet adott a karakternek, amitől még félelmetesebbé vált. A legenda gyorsan túlnőtt az eredeti keretein és saját életre kelt. Hamarosan minden furcsa generálási hibát, egy lebegő blokkot, egy véletlen tüzet vagy egy váratlanul összeomló bányát Herobrine jelenlétének tulajdonítottak. A játékosok megszállottan keresték a jeleit, és mindenki látni vélte őt a monitor sötétebb sarkaiban. Ez a korszak volt a digitális folklór aranykora. Mivel a Minecraft akkoriban még folyamatosan és kiszámíthatatlanul változott, az emberek elhitték, hogy bármi lehetséges. Herobrine lett a játék szelleme a gépben, egy olyan hiba, ami öntudatra ébredt és amit a fejlesztők sem tudnak kontrollálni. Ahogy a Herobrine-láz elérte a tetőpontját, a tekintetek a fejlesztőkre, különösen Marcus Notch Personra szegeződtek. A közösség válaszokat követelt. Kicsoda Herobrine, és miért van a játékban? Notch eleinte viccesen válaszolt, tagadva a létezését, de később rájött, hogy a titokzatosság fenntartása sokkal kifizetődőbb, mint az egyszerű cáfolat. A Mojang csapata egy zseniális pszichológiai hadviselésbe kezdett a rajongókkal. A 2011-es beta frissítések idején megjelent a hivatalos changelogban egy sor. Removed Herobrine. Ez az apró megjegyzés többet ért minden reklámnál. Azt sugallta, hogy a lény valóban ott volt, és a fejlesztők aktívan küzdenek ellene, de ő valahogy mindig visszaszökik. Ez a stratégia a gázlángolás, gaslighting egy formája volt, amit a játékosok imádtak. Minden újabb frissítésnél az volt az első kérdés, vajon most is eltávolították? A fejlesztők ezzel fenntartották a mítoszt, miközben technikailag soha nem írtak egyetlen sort sem a kódba, ami Herobrine-t létrehozta volna. A cég még a Mineconokon és a promóciós anyagokban is elhelyezett apró utalásokat. Herobrine megjelent a háttérben egyes hivatalos grafikákon, vagy itten az Xbox verzió bemutatóiban. Ezzel a fejlesztők elismerték, hogy bár a lény nem létezik a fájlok között, a játék kultúrájának megkerülhetetlen részévé vált. Ez a hozzáállás teremtette meg a modern közösségi média alapjait,
a fejlesztők és a játékosok közötti interaktív történetmesélést. Herobrine nem egy funkció volt, hanem egy közös titok, egy összekötő kapocs a millió számra elszórt játékos között. A Mojang rájött, hogy a félelem és a kíváncsiság a legjobb közösségépítő erő, és hagyták, hogy a legenda magától virágozzon. Évtizedek teltek el, és a Herobrine történet lassan a nosztalgia körébe emelkedett. Azonban maradt egy égető kérdés. Hol készült az eredeti kép? Az a szemcsés, ködös screenshot, ami elindította az egészet. Vajon egy valódi világban készült, vagy egy szerkesztett hamisítvány volt? 2020-ban egy lelkes kutatócsoport, a Minecraft@Home elhatározta, hogy pontot tesz az ügy végére. A feladat szinte lehetetlennek tűnt. A Minecraftban több milliárd lehetséges világ, seed létezik. Megtalálni azt az egyet, ahol a domborzat, a fák elhelyezkedése és a tó partja pontosan megegyezik a képen láthatóval, olyan, mintha egy tűt keresnénk egy galaxisnyi szénakazalban. A csapat azonban nem adta fel, és a Boeing technológiát használva világszerte önkéntesek számítógépeit fogták munkára. Több hónapnyi intenzív számítás után 2021. január 16-án megtörtént az áttörés. Megtalálták a seedet. 4788584082082066804. A verzió Minecraft Java Alpha 1.0.16.02. A koordináták hajszálpontosan megmutatták azt a domboldalt, ahol 2010-ben a névtelen posztoló állt. Ez volt a digitális történelem egyik legnagyobb felfedezése, egyfajta internetrégészet. Amikor a kutatók és a játékosok tömegei beléptek ebbe a világba, furcsa borzongás járta át őket. Ott volt minden. A domb, ahol a fehér szemű alak állt, a vízpart, a távoli horizont. De volt egy döntő különbség. A helyszín üres volt. Herobrine sehol sem volt. A kutatók bebizonyították, hogy a kép helyszíne valódi, de a karakter, aki híressítette, soha nem volt része annak a világnak. Ez a felfedezés egy korszak végét jelentette. A tudomány és a nyers számítási kapacitás fényt derített a sötétségre. A Minecraft@Home csapata bebizonyította, hogy Herobrine egy utólagos képszerkesztés eredménye volt, de paradox módon ezzel még értékesebbé tették a legendát. Megadták neki a valódi otthonát, egy koordinátát a digitális térben, ahol a mítosz örökké élni fog. Miért beszélünk még mindig Herobrine-ról 2026-ban is? A válasz nem a kódban, hanem az emberi pszichológiában rejlik. A Minecraft az iskola példája annak, amit liminális térnek hívunk. Olyan helyszínek ezek, amelyek átmenetet képeznek, és amelyek üressége nyugtalanságot vált ki belőlünk. Egy elhagyatott falu, egy végtelen bányajárat, vagy a sötét erdő mélye mind-mind azt súgják, itt valakinek lennie kellene. Az emberi agy mintafelismerő gépezet. A sötétben az árnyékokat arcokká formáljuk, a távoli zajokat lépteknek halljuk. Herobrine nem egy szoftveres hiba, hanem a magányunk ellenszere. Inkább félünk egy gonosz szellemtől, mint sem szembenézzünk azzal a ténnyel, hogy 1 milliárd blokkos univerzumban mi vagyunk az egyetlenek, akik gondolkodnak és éreznek. A legenda túlélte a technikai cáfolatokat, a Minecraft@Home felfedezését és a Mojang vicceit is. Beépült a popkultúrába, modok ezrei keltették életre, és generációk nőttek fel úgy, hogy a nevét suttogták a szervereken. Herobrine ma már egyfajta digitális istenség, a Minecraft mitológiájának központi alakja, akit nem lehet törölni, mert nem a merev lemezeken, hanem a fejünkben létezik. Végezetül elmondhatjuk, hogy Herobrine a gyermeki kíváncsiság és a technológiai misztikum találkozása. Emlékeztet minket arra az időre, amikor az internet még tele volt valódi titkokkal, és amikor még elhittük, hogy a monitor mögött egy másik világ rejtőzik, saját szabályokkal és saját lakókkal. Ő a bizonyíték arra, hogy a történetmesélés ereje minden algoritmusnál erősebb. Szóval legközelebb, ha Minecraftban jársz és leszáll a köd, vagy egy barlang mélyén furcsa zajt hallasz, ne nézz a fájlok közé válaszokért, csak bámulj a távolba, és gondolj bele, lehet, hogy te nem látsz senkit, de valaki talán pont téged néz. Herobrine nem halt meg, csak várja, hogy egy újabb játékos elhiggye a létezését.